Maria, uris us antonio, onio luc quirine os sonio, noitzer et dirt, o Maria, sok nyrgise dirt, Krisztus anyja, köszöntünk tégedet, Mária, Mária, Úr Jézus szent anyja, angyalok királyné asszonya. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Fatima legszentebb helyén, a jelenési kápolnába, most hozzuk ide a szűzanya elé mindazokat a kéréseket, amelyekkel elhatároztuk, hogy útra kelünk és eljövünk az ő szentélyébe. Tegyük le ide örömeinket, gondjainkat és reményeinket, és kérjük őt, hogy legyen közben járunk szent fiánál. Szent misénket elhunyt Piroska édesanyja lelki üdvért ajánlom fel. Hogy ünneplésünk és kéréseink Isten és a szűzanya előtt valóban meghallgatásra találjanak, most csendesedjünk el, tegyünk félre mindent, ami idegen Istentől, így vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen adhassunk hálát a történelem, az idő és az örökké valóság Urának. Gyónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, ő bocsássa meg bűneinket, és vezessen el mindannyiunkat az örök életre. Uram, irgalmaz, Krisztus kegyelmez, Krisztus kegyelmez, Krisztus kegyelmez, Uram, irgalmaz. Könyörögjünk, Urunk Istenünk, Te fiad édesanyját anyánkulattad, hadd, hogy figyelmeztetései tanítsanak, s az igaz bűnbánat és imádság szellemmel töltsön minket, így Krisztus országának terjesztésén még nagyobb igyekezettel dolgozhassunk, hogy a világot megújítsuk, ami Urunk Jézus Krisztus a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Lecke a jelenések könyvéből. Én, János, új eget és új földet láttam. Az első ég és az első föld ugyanis elmúltak, és a tenger sem volt többé.
akkor láttam, hogy a Szent Város, az új Jeruzsálem alászállt az égből az Istentől, olyan volt, mint a vőlegényének fölékesített menyasszony. Akkor hallottam, hogy a trón felől megszólal egy harsány hang. Nézd, ez Isten hajléka az emberek között. Velük fog lakni, és ők az ő népe lesznek, és maga az Isten lesz velük. Letöröl szemükről minden könnyet, nem lesz többé halál, sem gyász, sem jajgatás, sem vesződtség, mert a régi világ elmúlt. Akkor a trónon ülő megszólalt. Lásd, újra teremtek mindent. Ez az Isten igéje. Alleluja, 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 alleluja. Boldog vagy, Szűz Mária, mert hittél annak beteljesedésében, amit az Úr mondott néked. Halleluja! Halleluja! Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Jézus keresztje mellett ott állt anyja, és anyjának nővére Mária, aki Kleofás felesége volt, és Mária Magdolna. Amikor Jézus látta, hogy ott áll anyja és a szeretett tanítvány, így szólt anyjához: Asszony, íme a te fiad. Aztán így szólt a tanítványhoz: íme a te anyád. És attól az órától fogva házába fogadta őt a tanítvány. Ezek az evangélium igéi. És a prédikáció helyén mondjuk el közösen az imafüzetünkbe található 150-es számú imádságot. Ez az imádsághoz álljunk föl, vagy térdeljünk le. Mária, égi édesanyám, megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a hitemet. Köszönöm, hogy hívő keresztény vagyok. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a hazámat. Köszönöm, hogy magyar vagyok. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a szüleimet, akár ezen a földön élnek, akár a más világon vannak. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked családom itt jelenlévő és otthon maradt tagjait is. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked egyházközségünket, amelynek tagja lehetek. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a barátaimat, akik segítenek életutamon. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked örömeimet, amelyek vidámmá tették lelkemet. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a könnyeimet, a próbatétel és a szenvedés, a betegség és a gyengeség óráit. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked a találkozásokat, amelyektől gazdagabb lettem. Megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked az életem. Segíts, hogy másokért élhessek.
megköszönöm az Úrnak, és felajánlom neked azt, ami a leginkább foglalkoztat, amitől a legjobban félek, ami régóta a szívemet nyomja, amelyet már oly régóta kérek. Köszönöm, hogy meghallgatsz, köszönöm, hogy közben jársz értem, köszönöm, hogy mutatod az utat, köszönöm, hogy fogod a kezem, köszönöm, hogy anyám vagy. Amen. Köszöntsük testvéreim, örvendező szívvel a testben és lélekben megdicsőült szent szüzet, és kérjük, hogy Jézus közvetlen közelségében támogassa kéréseinket. Hogy a világ felismerje a nagy jelet, ami dicsőséges asszonyunkat és az ő szent fiát, Jézus Krisztust. Hogy az egyház szüntelenül érezze a megdicsőült szent szűz anyai gondoskodását. Kérünk téged, hallgass meg minket. Hogy a mennyország királynőjének közbenjárására minden nép elnyelje a béke ajándékát. Kérünk téged, hallgass meg minket. Hogy a gyengék és a betegek erőt és reményt merítsenek a boldogságos szűz test szerinti megdicsőléséből. Hogy elhunyt testvéreink társaságában egykor mi is boldogan köszönthessük a mennybe felvett szűzanyát. Kérünk téged, hallgass meg minket. Istenünk, te páratlanul csodás dolgot műveltél, amikor a boldogságos szűz testét és lelkét a mennybe fölvetted. Add, hogy megdicsőlt szent anyánk pártfogásával, gyarlóságunk ellenére is eljussunk hozzád, a boldog örökké valóságba, Krisztus, a mi Urunk által. 135-ös énekünket énekeljük. Itt értelek lábad előtt, reát hajtom fejemet, édesanyám, szűz királynőm, védelmezzél engemet. Oly jól esik itt pihennem, és szeretni tégedet. Mert szerelmet, szűzkerényed, tisztaságot rám nevet. Fogd meg, anyám, a kezemet, vezess a veszélyen át. Vezess engem, kis Jézusod, drága kincsed nyomdokán. Él a hajnal csillag, a halálban én nekem. Édesanyám, ha majd egyszer esteled ékéletem, te legyél a hajnal csillag, a halálban én nekem.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Urunk, aki engesztelődés és a dicséret adományait hozzuk eléd, Szűz Mária emlékezetére, bocsásd meg jóságosan bűneinket, és vezesd bizonytalan szívünket, Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek, emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy szentjeidben csodálatra méltónak valljunk, de kiváltképp, amikor tiszteljük a boldogságos Szűz Máriát, az ő háladó éneke által jóságodért magasztaljunk téged. Te valóban nagy csodákat műveltél szerte az egész földön, és nemzedékről nemzedékre folytatód, amit jó voltodból tettél értünk. Mert alázatos szolgáló leányodat kegyes szemmel nézted, és általattad nekünk fiadat, üdvözítő Urunkat, Jézus Krisztus. A te fősségedet ő általa dicsőíti az angyalok hatalmas kórusa. Boldogan áldanak, mert mindörökké látnak téged. Add kérünk, hogy az ő szavukhoz társuljon szózatunk, és velük együtt szüntelen újongással zengjünk. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene, dicsőséged betölti a mennyet és a földet, s anna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, hosanna a magasságban. Valóban, szent vagy Istenünk, minden szentség forrása, kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé, ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka,
Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Antónió püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, kik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mind örökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanításán fölbátorodva így merünk imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, képpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, hogy kegyessen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, s üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, s add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, kiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Negyvenhetes éneket énekeljük közösen. Ó szentséges, ó kegyelmes, édes, édes,
Krisztusom. Thank you.
Negyedik oldalon található imádságunkat mondjuk közösen. Istenem, ahová tettél, ott szolgállak, ahol megsejtelek, megcsodállak, amim van, azért magasztallak, amim nincs, azért nem zaklatlak. Ami a munkám, azt csinálom, a jó szót érte sose várom. Ha nem sikerül, nem kesergek, Jézus nevében mindjárt mindent újra kezdek. Csak egyet kérek tőled mindenáron, jöjj el értem, ha jön halálom, Atyám, megváltom, királyom. Amen. Könyörögjünk, Urunk Istenünk, a boldogságos Szűz Máriára emlékezünk, akit fiad édesanyjaként és az egyház anyjaként tisztelünk. Nagy örömmel vettük magunkhoz a mennyei szentséget, add, hogy segítségünkre legyen és örök életre vezessen. Krisztus, a mi Urunk által. Befejező énekünk a 72-es lesz. Most fogadjátok az Úr áldását. Az Úr legyen veletek! Áldjon és őrizzen meg benneteket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A szent mise véget ért, menjetek békével.